estét kívánok, köszöntöm a mai közéleti magazinunk kedves nézőit. Előfordul, hogy hiába tehetséges és jó tanuló valaki, ha a szülei az előmenetelét nem tudják megfelelően támogatni. Ezeknek a gyerekeknek a segítésére dolgozott ki egy támogatási programot az önkormányzat, erről beszélgetünk az első, a műsor első részében a mai alkalommal. Aztán néhány programot is a figyelmükbe ajánlunk, hiszen egy elég mozgalmas hétvégének nézünk elébe. Április 13-án rendezik meg már 8. alkalommal a Tóvendéglőben a divat bemutatót kicsit másképp. Ezt ajánlja majd nekünk a Zonta Klub, illetve annak képviseletében Mák Dóri szervező, illetve figyelmükbe ajánljuk majd a hétvégi Szent György napi vásár programját is. Két napon át, szombaton és vasárnap hagyományőrző és egyéb programok hívogatják az érdeklődőket a Vasiskanzenbe. A részletekről beszélgetünk majd itt a stúdióban. És április 11-e, költészet napja révén természetesen az irodalom is szerepet kap a mai műsorban. Látni fognak majd egy részletet a Hallgatni aranyt sorozatból, illetve egy vers részletet is hallhatnak majd József Attila egyik verséből. Ez tehát a mai kínálatunk. Remélem, hogy itt maradnak velünk. Szent Márton esélyegyenlőségi támogatási program néven indított egy egészen új programot az önkormányzat, amely most kerül majd igazán a nyilvánosság elé, hiszen pályázni is majd csak ezután lehet erre. Ennek részleteiről beszélgetünk itt a következő percekben vendégeimmel, akiket tisztelettel köszöntök, Kocka Tibor alpolgármester és a hivatal vezetője, dr. Károlyi Ákos jegyző úr a vendégünk. Miért volt szükség egy újabb támogatási program kidolgozására, hiszen Szombathelyen azért már több ösztöndíj program működik? Szombathely a legboldogabb magyar város, legalábbis az ELTE kutatása szerint, de mi tudjuk, mi szombathelyek tudjuk, hogy ezt nem adják ingyen, ezért nagyon sokat dolgoztunk, és nagyon sokat kell ezért tenni. Szombathely szociális ellátórendszere úgy gondolom, hogy országosan példaértékű. 2015 tavaszán fogadta az önkormányzatunk a Szent Márton Köpenye szociális programot, amely egy csomagban kezeli a hajléktalan ellátástól kezdve a mindenféle szociális segélyezést, lakás, stb. És nyilván több ösztöndíj programja is van az önkormányzatnak, amellyel segíti a fiatalokat, a diákokat. Viszont most találtunk egy olyan szegmest, amiben úgy gondolom, hogy még tartozunk ezzel a szombathelyieknek. Bizonyára sokan találkoztak nagyon tehetséges 10-14-16 éves fiatalokkal, akikről megállapították, hogy sokra vihetné, ha meglennének otthon azok a feltételek, amelyek kell ahhoz, hogy kiteljesedjen. Most ebben a tehetséggondozó programunkban az a nagyszerű, úgy gondolom, hogy a pedagógusok a környezetük által kiválónak tartott, valamilyen területen kiváló, produkáló fiatalok egy olyan lehetőséget kapnak az önkormányzattól, az önkormányzat által, hogy a szociális hátterük, a család az ilyen szempontból ne legyen akadálya annak, hogy kiteljesedjenek. Ez az egyik különlegessége a programnak, a másik különlegessége pedig az a mentori program, amelynek során a mentorok végig kísérik a fiatalok fejlődését. A különlegessége még ennek a programnak, hogy nem pénzt kapnak a fiatalok, hanem egyfajta oktatást, egyfajta képzést, amelyet, ha úgy tetszik, képletesen az önkormányzat vásárol meg a számukra, hogy érthető legyen, ha a pályázaton mindjárt majd az is kiderül, hogy hogyan lehet ezt hozzáférni. Tehát, hogyha a pályázaton mondjuk egy zongorista kislány 10 évesen a támogatásra érdemes, akkor évi 500 000 forint értékben, a közgyűlésünk így határozta meg az éves támogatási maximumot, éves 500 000 forint értékben például zongoraórákat vesz neki az önkormányzat. Ez azt jelenti, hogy havonta 40 000 forintért, nem tudom, hogy abból mennyi zongoraóra jön ki, de hetente kétszer, háromszor, négyszer el tudjon menni és tudjon gyakorolni. Tehát és egy olyan személyre szabott, és egy olyan mindenkinél másfajta támogatás lép majd tulajdonképpen. Így van. Most jelen esetben a példakedvéért csak a mostani esetben valószínűleg egy olyan fiatalról beszélünk, akiknél otthon nincsen zongora, akik nem tudják azt megengedni maguknak, a szülők, a család, hogy mondjuk 40-60 ezer forintot havonta a gyereknek az ilyenfajta képzésére fordítsanak. De természetesen nem csak zenét,
zenéről beszélünk, akár sportról, versmondásról, nyelvtanulás, matematika, itt van a Bolyai Matematika versenyen, például számtalan fiatal jön föl, tudunk róluk, és igazából azokból lesznek később, és most már az elmúlt 30 évből én emlékszem olyanokra, akik onnan nőttek ki, országosan elismert professzorok. Tehát vannak ezek a különböző tehetségkutató versenyek, programok is, az ott feljövők, feltűnőket is szeretnénk ezzel támogatni. Mik a feltételei annak, hogy valaki ilyen pályázati támogatást elnyerjen? Mi mindennek kell megfelelni? Hát elég összetett szempontrendszer van, viszont objektív szempontrendszer, tehát egy 100 pontos pontszámítási rendszert alkalmazunk. Van két bekerülési feltétel, ami alapvetően szociális jellegű bekerülési feltétel. A háztartás jövedelmi viszonyait nézzük, nem haladhatjuk meg a háztartás egyfőre jutó jövedelme 85.500 forintot havonta, és a háztartásnak nem lehet vagyona. Tehát ezek alapvető bekerülési feltételek, aki ennek megfelel, és egyébként negyedik évfolyamos tanulóról beszélünk, tehát azok pályázhatnak, természetesen általános iskola negyedik osztályáról beszélünk, aki azt elvégezte, ő fog tudni benyújtani pályázatot, és őket az említett pontszámítási rendszer alapján állítja sorrendben a Szociális Bizottság. Ez egy bonyolult pontszámítási rendszer, ami figyelemmel van a gyerek tehetségére, hiszen hátrányos helyzetű, de tehetséges gyerekeket keresünk. Erre vannak különféle pszichológiai módszerek, amelyek alapvetően a motiváltságot, a kreativitást, illetve a képességet mérik. Tehát akkor nem lesz elegendő egy papírt benyújtani, hanem a gyerek meg kell találkozni is. Fog egy bizottság? Több mindenki fog vele találkozni. Nyilvánvalóan a pszichológus fog vele találkozni, független attól, hogy milyen módszert fog választani, mi függ egyébként a gyerekek létszámától is, de fog vele találkozni a pszichológus is, és fog vele találkozni egy szakemberekben álló munkacsoport is, amiben van pedagógus, szociális szakember, pszichológus szintén, illetve a Szociális Bizottság elnök és a Polgármester Hivatal Szociális Osztályának a vezetője és tagja ennek a munkacsoportnak, ők is fognak a gyerekkel találkozni, pontosan azért, hogy egyébként előre nem definiálható és nem látható körülményeket is tudjunk figyelembe venni akkor, amikor megpróbáljuk a jelentkezőket sorba állítani. És azon kívül, hogy nézzük, hogy ki a tehetséges, ki mennyire tehetséges, milyen körülményei vannak, figyelembe veszük a családnak a szociális hátterét. Én azt gondolom, hogy nagyon fontos az, hogy itt a lakhatási szegénység az, amire elsősorban reagál ez a program, és egyéb olyan körülményeket, amelyek ugyan közvetlenül nem szociális helyzetet mutatnak, de közvetett módon igenis hatással vannak a család szociális helyzetére. Például, hogy a családban van-e tartós beteg, fogyatékos személy, vagy éppen a gyermek árva esetleg, vagy ne adj Isten családba fogadott, és éppen a nagyszülő neveli, nem kell mondjam, hogy ezek milyen szociális hátrányokat idézhetnek elő, és így összességében ezeket a körülményeket értékeli a munkacsoport, illetve a Szociális Bizottság, és állapítja meg azt a legalább 5 főt, akit minden évben támogatni kívánunk, akként, ahogy a polgármester úr vázolta. Nem tudom, hogy jól értelmeztem-e az előterjesztést, de mintha abból az derült volna ki, hogy tulajdonképpen minden érintett gyermek mellé kerül egy mentor, aki egy egyéni fejlesztési terv alapján követi nyomon, gondolom én, a gyermek fejlődését. Valahogy így kell elképzelni? Igen, így kell elképzelni. Talán sokan látták a Good Will Hunting című filmet, ahol az egyetemen takarító fiatal az egyetemisták előtt oldja meg az egyetem folyosóján kihelyezett feladatokat. Hogyha látták ezt a filmet, akkor azt is látták, hogy az egyetem teljes vezérkara, vagy pszichológus, akit Robin Williams játszott, hogy álltak a fiatal mellé, és még így is nagyon nehéz volt a lehető legtöbbet kihozni a fiatalból, sőt, ez még az is kellett, hogy a legjobb barátja összeveszem vele azért, Ben Affleck játszotta, összeveszett vele azért, hogy megértesse vele, hogy neki ez az útja. És még egy fontos dolgot szeretnék az ösztöndíjjal kapcsolatban, támogatási programmal kapcsolatban megjegyezni, hogy igazából a civil szféra, a vállalkozói szféra felé pedig nyitott. Nyilván egy új programról van szó, nem tudjuk, hogy mennyiben tudjuk megszólítani ezt a területet, de én azt abszolút elképzelhetőnek tartom, hogy egy vállalkozó, egy vállalkozás, egy nagy cég például úgy tudja támogatni ezt a programot, hogy azt mondja, hogy a szűrőn a pályázati feltételeknek megfelelő 7., 8., 9., 10. fiatalnak ajánlanak föl a képzésére mondjuk 500.000 forintot, maradjunk ennél a példánál, és akkor viszont konkrétan tudják, látják, hogy
mire adják a pénzt, kit támogatnak, és nem utolsó sorban akár éveken keresztül figyelemmel tudják követni a fiatalnak sorsát. A fejlődését, sorsát. Így van. Most félő viszont, hogy esetleg pont a leginkább érintett réteghez nem jut el az információ. Honnan lehet tájékozódni arról, hogy egyáltalán hova kell benyújtani a pályázatot és meddig? Én egyáltalán nem félek ettől, hogy nem fog eljutni az információ. Bocsánat, már csak azért sem, mert a város szociális szakemberei hihetetlen lelkesedéssel vetették bele a munkába magukat. Már több egyeztetést tartottunk, és vannak ugye az iskolákban szociális munkások. Minden egyes iskolai szociális munkással már leültünk, és ők feltérképezték az iskolákat. Tehát tökéletesen tudjuk azt, hogy a szombathelyi általános iskolákban, ahol iskolai szociális munkások dolgoznak, ott kik azok a gyerekek, akik szerintük szóba jöhetnek. Tehát ekként a szociális munkáson keresztül közvetlenül is el fogunk jutni a gyerekekhez, és természetesen a hagyományos módszereket is igénybe fogjuk venni, közé fogjuk tenni a pályázati felhívást, meg fogjuk küldeni minden egyes iskolának. Ez tehát most a közeljövőben várható, ez ugye? Annyira tehát a közeljövőben, hogy május 31-ig a rendelet szerint nekünk ki kell írni kötelezően a pályázat. Én azt gondolom, hogy ez május közepéig meg is fog történni, és a pályázatokat június 30-áig lehet benyújtani, annak elbírálására pedig augusztus végéig kerül sor. Nagyon szépen köszönöm, mi pedig a közzétételében tudjuk felajánlani a segítségünket. Köszönöm a beszélgetést, és hát nagyon sok eredményes felkészítést kívánok. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Kedves nézőink, ahogy ígértem, a Hallgatni Arany sorozattal folytatjuk tovább, amelyben Lukács Sándort fogják látni és hallani. Ez a mi kis nyelvünk nem ilyen kicsi határok között élne meg, akkor a lírai költészet területén több világhírű költőnk lenne, és ezek között mindenképpen helye lenne Arany Jánosnak. Hát bizony, ha belegondol az ember, hogy a fáma szerint annak idején szalontán a hamuba betűket rajzolgató kisgyerek, Vergilius-on, Dante-n, Homéroszon keresztül eljutott a bravúros Shakespeare fordításaig és a Magyar Tudományos Akadémiáig, akkor elég nagy utat tehetett meg. Fantasztikus ember volt, és azt hiszem, hogy ha így röviden kell beszélni róla, életének egyik legnagyobb drámája az volt, hogy Petőfi Sándort ilyen hamar elveszítette. Ugyanis szerelmesen szerette Petőfit. Nagyon érdekes, hogy a fia, Arany László mesélte, hogy Petőfi halála után nagyon sokszor álmodott vele. És akkor kérdezték, hogy mi volt ez az álom, akkor mindig azt mondta, hogy repültünk. Repült a Sándorral a levegőbe, a teljes szabadság érzetét keltve. Ez volt a visszatérő álma Petőfi. Képzeljék el, hogy neki köszönhető az a kapitalizmus világának megjelenése a magyar lírai költészetben. Először aranyversben jelenik meg, amelyben hát többek között ugye azt írja, a gondolatok a békekongresszus felől című versében, hogy addig itt nem lesz az emberiségnek jóléte, midőn a munka és vagyon egymástól messze esnek, és a tökére vitt csalást mondhatni rendszeresnek. Írta ezt 1850-ben. Utána lehet nézni. Aztán egy másik érdekesség. 1877-ben megírta a Civilizáció című versét, amely akár egy mai irodalmi labban is, kvázi mint egy aktuális vers megjelenhetne. Idézek ebből is. Ezelőtt a háborúban nem követtek semmi elvet. Az erősebb a gyengétől, amit elvehetett, elvett. Most nem így van. A világot értekezlet igazgatja, s az erősebb, ha mi csínyt tesz, összeül és helybe hagyja.
Szegény édesapám, ugye, aki minden este olvasott nekem, hát végül is, ha jól belegondolunk, a Toldi is, nem az estéját, főleg az első része, az is, hát az is tulajdonképpen egy meseszerűen bonyolított népi költemény, ugye egy nagyszerű népi hőssel, Toldi Miklóssal, amit már egy gyerek is abszolút apercipiál követni tud, vele tud menni, fölnézhet rá az erejére, a tisztaságára, az emberségére. Az idén már 21. alkalommal rendezik meg a Vasiskanzenben a Szent György napi kézműves vásárt, ahol nem csak vásározók kínálják a különböző portékákat, hanem hagyományőrző és egyéb programok is várják az érdeklődőket. Hogy mi mindennel készültek idén a szervezők, azt fogjuk most megtudni a következő percekben vendégeimtől, akiket nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök. Balaic Varga Nárcisz, a Szavária Múzeum közművelődési munkatársa, és mivel az idei esztendő újdonsága, hogy a cserkészek is bekapcsolódnak a programba, ezért itt köszönhetem körünkben Süle Beatrixot, aki kapcsolattartó munkatársa a Magyar Cserkész Szövetség harmadik kerületében, és elkísértőt Harkai Péter cserkészvezető. Nagyon köszönöm, hogy itt vagytok. Köszönjük. Kezdjük akkor azzal, ami már visszatérő program, tehát a vásározók, illetve a kézműves portékák. Most az idén milyen kínálatra lehet számítani? Hagyományosan naturbiós házi készítésű termékekkel várjuk az érdeklődőket, illetve iparművészeti termékekkel. Folytatódik a tematikus koncepció ennek a rendezvénynek, idén a fazekasság kerül a középpontban. Tavaly ugye szürettét volt, előtte fafaragás, idén a fazekasság. Ehhez kapcsolatban kínálunk számtalan programot. Kiemelt iparművészeti eseményünk Lumecki-Ildikó fazekas népiparművész kiállítása, amely a kerített ház lakóépületébe kerül bemutatásra. Róla tudni kell, hogy klasszikus, tradicionális múzeumban őrzött tárgyakról vette a mintát, és ezt gondolta tovább. Tehát nem csak gyönyörűek a termékei, hanem használati tárgyként is funkcionálnak, úgyhogy három helyiségben is bemutatásra kerülnek, szombaton 3 órakor. Ez tehát az egyik kiemelt program, mert hogy egy kiállítás nyílik, az nem mindig szokott lenni a Szent György napi vásár keretében, tehát ez egy különlegesség. De itt köszönhetjük a kislányodat is, aki valószínűleg a vásárba is el fog kísérni majd téged. Én gondolom, hogy a gyerekekre is számítotok. Mindenképpen kimaradhatatlanok. Igen, Elena is fel fog lépni, a Vadvirág óvoda is népszerűsíti a rendezvényt. A színpadon folyamatosan zajlanak az események, gyermekeknek, felnőtteknek egyaránt, bábszínházi előadások, koncertek, vendégünk lesz Szalonna és bandája, őket gondolom nem kell bemutatni, tehát méltán népszerűek világszerte. Ungareszka, Mifű táncosai fellépnek, Hangyaboly zenekar és Veres Mihaila is koncertet ad, ők vasárnap 5 órakor. Jó, még tudom, hogy nem soroltál el mindent, úgyhogy még visszatérünk a maradékra, de akkor most átadjuk a szót egy kicsit a cserkészeknek, akik, ha jól tudom, most először vesznek részt a Szent György napi vásár programja, rosszul tudom. Ilyen módon most először veszünk részt, eddig is a Szent Márton cserkész csapat, a Szombathelyi Szent Márton cserkész csapat az sokat segített az eddigi években is, de most megpróbálunk egy kicsit még hangsúlyosabban részt venni, és hozzájárulni ahhoz, hogy ez egy tényleg egy családi program legyen, és hát ahol gyerekek vannak ott mi cserkészek sem hiányozhatunk, annál is inkább, mert a cserkészek védőszentje Szent György, és így kapcsolódunk mi igazából ehhez a rendezvényhez. Most a cserkészek számára is fontos a hagyományőrzés, úgyhogy gondolom, hogy ilyen tekintetben is kapcsolódási pont ez a Szent György napi vásárral. Milyen programok lesznek, amelyek kifejezetten ezt az irányvonalat képviselik? Hát a legkisebbektől egészen a nagyobb gyerekekig készülünk különböző programokkal. A nagyobbaknak lesz ez a múzeumfalú is vetélkedő, készülünk különféle kérdésekkel, keresgélős játékokkal, és fel tudják fedezni a népi hagyományból az értékeinket, a múzeumfalú kincsét, és ezért egy kisebb jutalomba is részesülnek majd. A kicsiknek inkább a sárkányos témát helyezzük előtérbe, inkább az élményre, a keresgélésre, a felfedezésre helyezzük a hangsúlyt, mint az okításra, és nekik is lesz mindenféle kis kézműves programunk, sárkánykészítés, akkor a lányoknak ékszerkészítés, és természetesen ugye a cserkészekkel is, a szülők is megtalálhatják a kapcsolatot, és szeretettel várunk mindenkit. Mert hogy bele lehet egy kicsit pillantani abba is valamilyen módon, hogy milyen is a cserkész élet?
Hát egy icipicit. Nyilván nem lehet ezt majd ott 5 percben elmondani, de szeretnénk ilyen... De nem lesz olyan igazi filmet. Oda költözés? Hát sátor az lesz, igen? De mondjuk latrinát nem ásunk. Annak nem biztos, hogy örülnének. De hát egy icipicit meg lehet ismerni a cserkészetet, igen. Akár egy ilyen cserkész tábort is például? Hát mondom egy kis szeletét. Tehát, hogy jelzés értékű. De nyilván az érdeklődőknek szívesen állunk rendelkezésére, és őket bővebben is el tudjuk látni mindenféle információval. Nos, a programból kimaradt azt hiszem a hagyományőrzésnek az a része, amely kifejezetten a katonai hagyományőrzésre vonatkozik, mert láttam a programfüzetben, hogy az idén ez is hangsúlyos szerepet kap mindkét napon. Így van, különböző hagyományőrző csapatok érkeznek hozzánk. Kopjás, szabjás, íjas bemutatóval haditornákkal készülnek. Vendégünk lesz, ennek keretében Mónus József világhírű íjász. Nem kell bemutatni szerintem őt se, a világ létező összes rekordját megdöntötte pár év alatt. Úgyhogy őt ad bemutatót vasárnap 3 órakor. Erről az eseményről drónfelvétel is készül, tehát már másnaptól visszanézhetjük, vagy ha valaki nem tudja személyesen átélni, akkor megnézheti videó megosztó oldalon. Úgyhogy ez is egy nagyszabású. A cserkészek ismertek a kreativitásukról és a talpra esettségükről. Ez azt jelenti, hogy akár be tudnak ilyen programba is kapcsolódni? Nem tudom, nem készültünk kifejezetten ilyen IASZ programmal, mert úgy tudom, hogy ő rajta kívül más is lesz még, aki hasonló hagyományőrző programmal készül. Igen. De tanultok esetleg ebből, vagy ellestek bizonyos dolgokat, vagy foglalkoztok-e őrsgyűlésen más alkalmakkor, ilyesmivel? Tehát a cserkészetben a magyarság tudatnak a gyerekekben való fölébresztése és ébren tartása az egy nagyon fontos, hangsúlyos elem. Ha röviden össze szoktuk foglalni, akkor azt mondjuk, hogy emberebb ember, magyarabb magyar, ez a cserkészetnek a rövid lényege. Tehát nagyon örülünk annak, hogy résztvevőként is ott tudunk lenni, és tudunk ellesni ilyen dolgokat, és biztos vagyok benne, hogy a cserkészek a szabad idejükben, amikor éppen nincsen valami feladatuk, akkor részt is fognak venni ezeken a programokon. Nagyon szépen köszönöm. Maradt-e ki valami? Narcisszhoz fordulok, amit még fontos lenne elmondani a programmal kapcsolatban. Lesz egy projektünk, 1 kiló álom agyagból. Gyerekeknek, felnőtteknek hirdetünk játékos versenyt. Mindenki elkészítheti az álmát, kap 1 kiló agyagot, és akkor nyugodtan tevékenykedhet, akár szakértők segítsége mellett. És hogyha úgy érzi, hogy remekül sikerült, akkor zsűriztetheti. És a legjobbakat díjazni fogjuk a C-korsú díjátadón. Nagyon szépen köszönöm. Akkor a kreatív művelődés szervezőktől is lehet ötleteket lesni, ellesni, és viszont a cserkészektől pedig tanulhatnak a múzeumi szakemberek. És rengeteg játékot például, amit ott a gyerekekkel fogunk játszani, és biztos, hogy a múzeum pedig... Tehát mindkét napon ott lesztek, tehát szombaton és vasárnap is, ugye? Tehát a teljes nyitvatartás alatt 10 órától, ha jól tudom, akkor... Így van, 10 órától 6 óráig tart a rendezvény. Tehát még egyszer... Csak hogy rögzíteni tudják a kedves nézők is, szombaton és vasárnap 10 órától 18 óráig várják Önöket a Vasi Skanzenben az idei Szent György napi vásár programjaival. Vendégeimnek nagyon köszönöm a beszélgetést és a beharangozót, és nagyon kellemes élményeket kívánok erre a két napra. Köszönjük szépen! Kedves nézőink, most pedig, ahogy említettem, költészet napja lévén egy vers részletet fognak hallani, mégpedig József Attila Eszmélet című költeményéből egy részletet. Sárga, összegen képeket láttam álmaimban, és úgy éreztem, ez a rend, egy szálló porszem, el nem hibbant, most homályként szállt tapjaimban, álmom, csalas világ a rend, nappal volt kér bennem, csak kint van az ég, egy nap süti bement. Sovány vagyok, csak egyet veszem néha, eléha, rossz a lelkek közt, ingyen keresem, tűzös akart, mint a kocka, nem görgölődzik, sült a kocka, számhoz, szívemhez kísérek, üres esetet, nem fogom a
Ha már sokatszor megrendezik és megismétlik ezeket. Egyáltalán nem jellemző ez arra a divat bemutatóra, amelyről a következő percekben fogunk beszélgetni, és amely bizonyára a szombathelyiek előtt már igazán ismerős lehet, hiszen valóban 8. alkalommal kerül sor a Tó vendéglőben a divat bemutató kicsit másképp elnevezésű rendezvényre, amelynek megálmodója ül itt velem szemben, Mák Dóri, nagy szeretettel köszöntelek. Gondolom, hogy az idei alkalomra is nagy izgalommal készülnek az érintettek, mert feltételezem, hogy a lényeg nem változik, mégpedig az, hogy nem modelleket fogunk látni a kifutón. De modelleket fogunk látni. Bocsánatot kérek, akkor nem hivatásos modelleket. Nem hivatásos, nekünk viszont ők a hivatásos modelljeink, tehát ugye nincs különbség és különbözőség elve alapján. Én azt gondolom, hogy nem... Tehát nincs két egyforma ember, ahogy két egyforma gyerek sincs, természetre se, ahogy nincsen még egy ugyanolyan, mint te vagy, vagy bárki. Igazándiból az elfogadás a lényege, és ők tényleg modellnek érzik magukat azon a napon. Mi szeretnénk is, ha annak is éreznék magukat a továbbiakban is. Kik azok egyébként, akik most nagyon készülnek erre? Hát ugye a korai fejlesztőközpont, Runkastély, ők általában mindig résztvevői, vannak új modelljeink, van, aki most idén nem jön, ezért helyükre tudtunk beengedni újakat. Kicsiktől a nagyokig, úgy volt, hogy idén lesz egy 70 éves nénink, aki 10 éve nem volt beteg, tegnap lelázasodott, de nagyon remélem, hogy holnapra jobban lesz, és akkor ő egy nagy újdonság lenne nekünk. Tehát tulajdonképpen minden korosztály képviselhet. Ő lightly koros, tehát hogy ő rajta így a kort annyira nem látod, ő egy ilyen örök gyerek. Tehát a lényege ennek a divatbemutatónak, hogy mindenféle kategóriát be tudjunk mutatni, hogy ugye az emberek általában nem tudják elképzelni, hogy bármi történhet holnap, egy perc múlva, egy óra múlva, és igenis, hogy benne van a pakliba, hogy kerekesszékbe kerülhet valaki, oltástól lebénulhat. Tehát, hogy egy rengeteg féle változat van, és ezért szeretnénk, ha ez az elfogadás, tehát ugyanolyan átlagos emberként kéne rájuk tekinteni és segíteni őket. Tehát a cél az, hogy őnekik azért 3-szor, 5-szor, 10-szer nehezebb elhelyezkedni, például munkába visszahelyezni az éppből mondjuk esetleg valamilyen problémával, vagy egy baleset véget. Következtében sérült igen. Valaki. És valahogy ez Magyarországon még mindig nem. Érdekelne is egyébként ezzel kapcsolatban a tapasztalatod, mert igen. Hogyha már valóban eltelt 8 esztendő, akkor lehet, hogy vannak már azzal kapcsolatban élményeid, hogy azok, akik esetleg korábban kicsit visszafogottan, túlságosan is szerényen, vagy bátortalanul szerepeltek ebben, szereztek egyfajta magabiztosságot, igen. Vagy az élet bármely más területén számított-e ez nekik?
Azt mondhatom, hogy velem együtt, mert én az első három évben nem nagyon tudtam megszólalni, tehát én nem vagyok az a nagy szereplős kifelé, viszont azt már látom és érzem, hogy kellek, tehát a kezüket is ugye volt, próbáltuk, hogy más kísérje föl őket, ebből is volt baj, tehát hogy ez egy ilyen szigorú szabályok között is működik egyben, meg az ő kérésüket minden szempontból előnybe helyezzük. Igen, van, augusztustól indulnak az üzenetek, idén talán októbertől jöttek, már úgy idén, hogy az idei szezonra. Nagyon hamar kérdezik, mikor lesz a divat bemutató, stb. Egy fél évvel előtte nekem ki kell írnom a dátumot, hogy ők készülni tudjanak, mert van olyan modellünk, aki hetekre elmegy kezelésre, hogy ő mondjuk a székből kiszálljon, vagy végig tudjon kétszer menni a kifutón. Tehát őnekik azért ez egy nagyon, nem azt mondom, hogy megterhelő, inkább lelkileg egy óriási töltés. És tényleg az a mosoly, amit ott kapsz, az a szeretett csomag. Hát ugye, aki ott van, az tudja, tehát el kell jönni, aminek nagyon örülök, hogy egyre több gyerkőcöt hoznak évről évre a szülők. Tehát... Mert hogy beszéljünk arról is, hogy ki foglal helyet a közönség soraiban teljesen ilyenkor. Tehát vegyes. Mi a tapasztalat, hogy kiket érdekel, kiket teljesen vonz ez vegyes. A rendezvény? Teljesen vegyes, tehát ugyanúgy, ahogy a... Tehát nem kell, hogy érintett legyen bármilyen nem, módon. Nem, sőt. Mert azt hiszem, hogy ez igazi eredmény, vagy hát ez is az egyik hogy eredménye nem, ennek. Nem. Amúgy úgy a 8. alkalom, hogy ugye Szeged volt tavaly, tehát 2012-ben volt az az ominózus eset márciusban, amiből kijött ez az egész, és 3 hét múlva létre hoztuk a barátokkal és a családdal az első divat bemutatott 14 modellet. Ezt röviden idézd vissza, légy szíves, mert nem vagyok magát benne biztos, nem hogy a nézők is az anyuka, az végülis jó, ő hozta ki ezt a problémát, hogy a kislányának befogta a szemét, egy kerekesszékes fiút toltam föl a patkán, mert szakadt az eső, és ő mondott egy olyan mondatot, ami utána futottam, és megkérdeztem, hogy miért. És úgy mondom, hogy mérgembe, szomorúságomban, nem tudom, én ezt úgy hívom, hogy elgurult az a bizonyos gyógyszer, amikor úgy éreztem, hogy most tennem kell, és 9 óra alatt, tehát este fél 11-kor konkrétan emlékszem, hogy 27 ember állt az egész ügy mellett. És ugye így jött létre az első, akkor még az Ízeumba. 14 modellünk volt, ott ugye ugyanúgy a siketek, a vakok, gyengéllátók, mozgásukban korlátozottak. Ez azóta azért eléggé tág lett, tehát 30 modell a maximum, amit végig tudok vinni egy este alatt. Van egyébként hasonló kezdeményezés máshol? Volt kétszer, azért kellett jogilag levédeni a nevet is ilyen szempontból. Megpróbálták, nem sikerült. Most, hogy ez milyen oknál fogva, nem tudom, az annyi biztos, hogy ott voltak vegyesen rendes, épp modellek és fogyatékkal élők. Elnézést, de ezt a szót nem szeretem. Tehát mássággal jó, hogyha én abban helyettesíthetem a fogyatékosságot, mert én azt a szót, azt nem igazán kedvelem, hogy nem sikerült nekik, úgyhogy igazándiból ilyen szempontból országosan egyetlenként vagyunk. Mert nyilván sikerült olyan partnereket találni, akik ebben támogatnak téged, és ez nem csak a, gondolom, nem csak a pénz szempontjából fontos ez, hanem egyéb vonatkozásban is. Hiszen ezt látom, hogy nagyon komolyan veszitek ezeket a fiatalokat, vagy idősebbeket, mert hogy egy olyan komoly felkészítést kapnak a sminktől elkezdve nagyon sok mindenig, mint egy igazi profi divat bemutatón. Hát ugye meg mindig az idei trend van bemutatva. Most idén új ruhák lesznek új üzletekből. A főtéri gyermeküzletnek külön hálás köszönet, mert a gyerekek megkapták a... Nem tudom, hogy kimondhatom, nem? Jó. A ruhákat, tehát ők azt egybe ajándékba meg is kapták. Ugye emellett a támogatóink nagy része ugyanígy hozzájárul valamivel, tehát van, aki anyagilag, de a legtöbbjük fodrász, sminkes, akkor a podesz, tehát hogy csomó ilyen apróság, ajándékok, csokoládék, tehát minden benne van, és akkor ilyenkor megkapják a csomagot. Hoztál kis színes dolgokat, mik ezek? Hát annak idején a gyermekosztályt, mikor segítettük, akkor ugye létrejött egy olyan csoport a Skultéti Ági jó voltából, hogy horgoljunk örömet a gyermekek arcára, ez egy zárt csoport. És oda jelentkeztek be, egymást hívták be az emberek, akik horgolni szerettek, főleg hölgyek és fiatalok, idősek, tehát kortól függetlenül. Ausztria, Anglia, ne tudd meg, hogy honnan jönnek még, és ők csinálták nekünk, mindig valamit kapunk tőlük, és a divatbemutatóra ilyen kulcstartók lesznek,
kaphatók. Ugye mi az alapítványban szívesen fogadjuk a támogatást, most valaki bedob valamennyit, akkor mi adunk egy ilyet ajándékba, plusz ugye a modelljeinknek is mindig. És ez akkora öröm volt számomra, hogy ilyen színes kulcstartót kaptunk, hogy ezért mertem elhozni, hogy a kéz ugye az összefogás miatt is ugyanígy a színek itt is átjönnek. Már ez is mosolyt csal az arcunkra. És nyilván ez a mosoly, vagy hát remélhetőleg ez majd ki fog tartani sokáig azoknak, akik részt vesznek ezen a rendezvényen. Befejezésül rögzítsük akkor a helyszínt meg az időpontot, mit kell tudni. Tóvendéglő pénteken, most pénteken 13-án, este 19:30 kezdünk, körülbelül 3-4-8-ig tart. Mi örülünk, hogyha előbb érkeznek, mert ugye nincs helyfoglalás, nincs belépő, tehát teljesen ingyenes az egész. Aki mozgássérült vagy nehezen közlekedik, lent a parkolóba fiatal önkéntesek fogják segíteni diákok a bejutást. Tehát senkit ne riasztani. Nem, a parkoló fele le van zárva. Az az én szabályom, hogy be tudjanak jönni azok, akiknek be kell. Ezért ugye kérjük, hogy az autókat kívül helyezzék el a külső parkolóba, vagy esetleg a csónakázótónak az elején. Nagyon sok szeretettel várunk mindenkit. Én pedig nagyon köszönöm, hogy mindezt elmondtad nekünk, és nagyon sok érdeklődőt kívánok. Természetesen nagyon hosszantartó élményeket, és tényleg hosszantartó mosolyt, vidámságot azoknak is, akik részt vesznek benne nyilván, és akik szervezik, illetve megnézik. Igen. Nagyon szépen köszönöm. Köszönjük szépen. Kedves nézők, önöknek pedig a figyelmet köszönöm, további szép estét kívánok, viszontlátásra. A műsorvezetőt a Jeans Store öltöztette.